A magyarországi Erdélyi Kopóklub 2024 tavaszán is vércsapa versenyt hirdetett, amit a tavalyihoz hasonlóan egy vércsapatábor előzött meg Gyarmatpusztán. Itt a kezdő és haladó kutyák, valamint vezetőik felkészülhettek a legutóbbinál komolyabb megmérettetésre. Ezúttal ugyanis nem csak a fiatal kopóknak rendeztek versenyt március 17-én, többen a nehezített vércsapán is végigvezethették kutyáikat, ráadásul rendkívül sikeresen. Hát ugye ez a 15. Varsánykupánk most már, amit idén megrendeztünk. Szerintem nagy eredmény vagy nagy előrelépés az, hogy idén most már nehezített vércsapa versenyként is meg tudtuk hirdetni. Ez azt jelenti, hogy haladó kategóriában, mi mester kategóriának hívjuk ezt, és voltak nevezők, méghozzá 8-an, és így által FCI címet, tehát CACT címet is adhatunk majd ki a legjobb első díjban végzett kutyáknak fajtánként. Úgyhogy nem csak erdélyi kopók jöttek idén, hanem érkeztek Hollandiából is versenyzők, illetve van egy nem FC fajtánk, egy leopárd kutya is részt vett a versenyen. Úgyhogy szerintem ez mindenképpen egy fontos előrelépés, sok nevező volt idén. Az erdélyi kopó ugye nagyon fontos, hogy sokan utánkeresésre is használják, és így be tudjuk bizonyítani, hogy bizony azok a kutyák, akiket nem minden nap az erdőben csinálják ezt a tevékenységet, is képesek egy ilyen mesterséges, mert ez egy mesterséges vérnyom, és végigmenni. Tehát az ösztön ott van a fajtában, és ez szerintem az eredményeken is látszott most. A kezdő fiatal kutyák versenyén 7 csapát fektettek a bírák, több mint 4 órával az indulás előtt. Bár a szél nem könnyítette meg a kopók helyzetét, végül csak egyetlen induló nem tudott végigmenni a nagyjából 300 méteres vércsapán. Nyilván itt a junior versenynek kell egy olyan keretet támasztani, ami nem túlzás a kutyák számára, nem túlzás jellemzően kezdővezető kutyák számára, viszont azért mégis mérhető a kutyának a képessége. Tulajdonképpen a kutyák jól teljesítettek, volt egy-két döcögősebb munka, ami nem annak volt köszönhető, hogy a kutya egyébként nem akart volna dolgozni, ami nagyon fontos, tehát minden kutya akar dolgozni, de volt itt még egy-két olyan kutya, aki nagyon az elején van ennek az útnak, és egész egyszerűen mentálisan még nem volt alkalmas erre a szintre. Tulajdonképpen ebből nagyon kevés volt, de nagyon nagy biztonsággal megállapítható volt az is, hogy ezek a kutyák nagyon hamar el fognak jutni erre a szintre, és ha dolgoznak velük tovább, akkor pedig ennél sokkal magasabb szintekre is. Úgyhogy azt gondolom, hogy nagyon pozitív volt a kép, és nagyon elégedettek lehetnek a vezetők a kutyákkal. Emellett nyilvánvalóan láttunk egy-két korához képest kimagasló munkát mutató kutyát, annak ellenére, hogy a körülmények, a nem várt nagy szél, a csapáknak, illetve a területnek a nehézsége, differenciái azért hatványozottan igazak ilyenkorú kutyák esetében, illetve jellemzően kezdővezetők esetében. A mester kategóriában ezúttal 4 erdélyi kopó indult. A kutyák bizonyították, hogy a fajta komoly utánkereső értékkel bír. Idén a verseny rangját emelte egyébként, hogy 3 Hollandiából érkezett lajka, valamint nem hivatalosan egy leopárd kutya is elindult a Varsánykupán. A főszerepben ettől függetlenül természetesen az erdélyi kopók álltak. Elmondható, hogy a kutyák elég jól dolgoztak. Ami hibákat láttunk, az általában a vezetőknek köszönhető, vezető hibákat láttunk, de igazából felülkerekedtek és elég szép eredmények születtek, erős szél volt, és látható volt, hogy mennyire megváltoztatta és megnehezítette a kutyáknak a munkáját. Ettől függetlenül a munkák, mint mondottam korábban, jól sikerültek, úgyhogy szerintem mindenféleképpen ez egy jól végződő esemény volt. Általában elmondhatjuk azt, hogy egy kutya és a vezetője az együtt alkotja 100%-ot, ebből a 90% a kutya és 10% a vezető, viszont a 10% pont elég arra, hogy elrontsuk az egész munkát esetlegesen. Én azt tudnám javasolni a vezetőknek, hogy sokkal jobban bízzanak és higgyenek a kutyának. Ők tudják, mit csinálnak, nem a vezetők. A versenyen végül mindkét kategóriában Kauser Jakab kutyái végeztek az élen. A nehezített vércsapán a közelmúltban mind a 4 lábára lebénuló, abból felépülő erdélyi kopó Bükk volt a legjobban teljesítő kutya. Míg pontegyezéssel ugyan, de fiatalabb korára tekintettel a juniorok között Bóbita oldotta meg legprofibban a feladatot. A kölyök kategóriában Pilismenti bújdosó Bóbitával indultunk.
egy 60 ponttal 1/AD-ban végzett, ami azt jelenti, hogy visszahívás nélkül tudta teljesíteni ezt a 4 órás nagyjából 400 méteres nyomot. Voltak nehézségeink, de korához képest meg abszolút felülmúlta magát is, meg talán sikerült ugye a párosunknak is saját magát felülmúlnia. A másik kategóriában Erdélyi Nimród Bükkel indultam, ő már egy fokkal tapasztaltabb, vele ugye tavaly a kezdő kategóriában indultunk, azóta már volt vércsapa versenyen, és most sikerült a nehezített kategóriában egy nagyjából 20 órás, érzésem szerint 8-900 méteres hibátlan munkával megnyerni ezt a kategóriát. Hát van benne munka, pont most ugye a verseny után beszélgettünk a Csabival, ő mondta, hogy az eredmények minket igazolnak, vagy a mi módszereinket. Nyilván hozzá is sokat jártam át, még korábbi kutyákkal is az alapoknak a megtanulására. És hát itt a verseny előtti felkészülésben hetente próbáltunk előrelépkedni, mindig egyel nehezebb, egyel komolyabb csapán. Nagyobb rizikó volt talán Bóbitának a munkájában, tehát azt tudtam, hogy ő képes erre a munkára, de az, hogy éppen milyen kedve lesz, az kiszámíthatatlan volt. Talán egy picit hozzá többet kellett tenni vezetőként. Bükkő meg igazából plusz-minusz 5%-ba mindig lehozza a munkát. Tehát ő egy stabil elem volt a versenyen. A Magyarországi Erdélyi Kopóklub a március 17-i versenynap előtt ezúttal is vércsapatábort szervezett azoknak a vezetőknek, akik gyakorolni szerettek volna a vasárnapi megmérettetésre. A fejlődés már itt is szemmel látható volt, így a tavalyihoz képest a tréninget is magasabb szintre emelték a szervezők. Ugye a tavalyi évben tulajdonképpen úgy jöttünk ide ebbe a táborba, hogy nekünk is, a kutyavezetőknek is, mindenkinek ez egy teljesen új pálya volt. Előtte, jól tudom, akkor hosszabb ideig nem volt ilyen rendezvény a Kopóklubnál. Úgyhogy most már volt egy alapunk, amiből kiindulhattunk, és én tavaly is azt láttam, hogy ezek a kutyák jók, és az idén csak megerősítésre került. Gyakorlatilag többször elhangzott itt a táborban, hogy a résztvevő kutyák 100%-ban alkalmasak arra, amire szeretnék őket használni. Csak a hozzáadott érték, a kiképzésre hozzáadott érték az, ami itt a kérdés, hogy milyen szintre viszi el ezeket a kutyákat, nincsenek képességbeli hiányosságok. A Magyarországi Erdélyi Kopóklub ismét egy sikeres hétvégét tudhat maga mögött, ami nagy elismerés a fajtának. A kutyák és vezetőik is komolyan vették a feladatokat, ez pedig az eredményeken is jól látszódott. Ezek részletesen a klub honlapján, az erdelyikopó.net oldalon érhetők el.